Sziasztok! Most éppen ráérünk egy picit és szórakozunk, de közben egy pár fogalmat tisztázunk, mi a szakmához tartozik. Van olyan, hogy csempe, padlólap, járólap, gresslap, vagy csak nevezzük szimplán burkolatnak. A burkolatokon belül igaz, hogy többféle típus van, többféle típust különböző módon munkáljuk meg, de én annak a híve vagyok, hogy a szakember az mindig improvizálhat, mindig kísérletezhet, mindig újat találhat ki, és a gyártók által fejlesztett szerszámokat, ha neki nem tetszik maximálisan, akár tovább is fejlesztheti. Jelen esetben megnézzük azt, hogy ha mázas kerámiáról van szó, amit oldalfalra szoktak burkolni, és padlótól ajtó magasságig 2,10-ig mondjuk, vagy 2,20-ig kell burkolni, és viszonylag egyenesek a sarkok, akkor hogy tudjuk egyszerre levágni az egész sort? Ez egy 9-10 millis mázas kerámia, ami 50x20-as méretű. Hogy ne aprózzuk el kis csempevágóval, rátesszük ezt a sínt, egy sikra állítsuk az aluléccel, hogy a illesztés az pontos legyen, és letolhassuk. Aztán, ha megtörtént a karcolás, mehet a roppantás. Ez volt a csempevágás. És hogyha nem tetszik a roppantás felülete, vagy a máz egy picit csipkésnek bizonyul, akkor egy 200-as papírral picit rálehelünk, és már is simma a vágásfelület. A sarkokba be is számozhassuk. Ha ékalakot kell vágjunk, tegyük fel egy 1 cm-es vagy 8-10 millis ékalakot, mert a sarkok nem egyenes, akkor beállítsuk a két végét. Tegyük fel itt 25 cm, ott 26 cm, és ékalakba tesszük rá hosszú sínt, és akkor nincs az, hogy ugrál a sarokba a csempesornak a széle, hanem tökéletesen síkba, egységesen a dőlés megvan adva. Nézzük meg ezt gresslappal, ami padlólapnak neveznek, de manapság már oldalfalra is burkolnak padlólapot, gresslapot. Már nincs ilyen szabály, hogy oldalfalra csak mázast, és a padlóra a keményebb gresslapot. Ez egy 9 millis gresslap, megfelezem nagyjából. Ehhez már használunk egy roppantó eszközt. Itt van. A roppantó eszköz az, amit mondtam, hogy tovább fejleszthetünk. Itt mi ráhegesztettünk egy anyacsavart, hogy a menet sokkal hosszabb távon járjon a felületben, mert hamar az történik, hogy ez a 4 mm-es anyagvastagságban megkopik a menet, és akkor lütyög
a menetes szár. A másik továbbfejlesztés viszont az, hogy meghegyeztük a menetes szár végét, mert ez egy nagyon tompa felület volt, és mindig eltáncolt, amikor szorítani próbáltuk meg a lap alját, akkor mindig eltáncolt valamerre. Így meg koncentrikusan azon a ponton szorít, ahol a karcolás is vág alól. Ilyen apró átalakításokat nyugodtan csinál bárki a tetszése szerint, meg kísérletezhetik vele. Nézzük meg egy 12 millis lapot. Ez is greslap. Kérlek szépen. Ugyanúgy meg lehet fózolni a csiszolóval és eredeti szénekül. Na most, van olyan feltevés, hogy ha mindenhez ezt használjuk, ezt a csúszkát és ezt a vágót, akkor tönkre megy. Hát amit használunk, az vásik és valóban amortizálódik. Viszont már azt hiszem egyik kis videómban beszéltem arról, hogy ez felújítható, ez a csúszka, vannak ezek a műanyag kerekek, amik csapágyon gurulnak, a csapágy is megfeszülhet, elkopik, ezek a műanyag forgófelületek is megvásnak a sínen, és akkor cserére szorul. A gyémánt karcoló, ami gurul, az is viszonylag sűrűn kell cseréljünk, ha ilyen lapokat vágunk, de ez nem egy olyan nagy tétel, úgyhogy ezeket érdemes időbe cserélgetni. Aztán, hogyha megvásik a sínnek a bordája, amin gurul a kerék, akkor eljött az idő, hogy a sínt is kicseréljük. Ez egy ilyen szakma, hogy mindig a kopó alkatrészeket cserélni kell. De ez nem jelent problémát, mert minden műfajban van ilyen, hogy az eszközöket időközönként lecserélni, meg felújítani kell. Aztán megmutatom, hogy ez is egy mázas kerámia, ami 12 milli vastag. Itt van. Gyakorlatilag megmunkáló eszközök között egy nagyon-nagyon nagy szerep jut ennek a sínnek, meg ennek a vágónak. Nevezhetnénk csak szimplán burkolat vágónak. Nem kell ezt túlragozni, hogy most csempe, padlólap, járólap, nagyméretű 6 millis, 8 millis, 10 millis. Az a lényeg, hogy a burkolat megmunkálásnak egy nagyon lényeges fő eszköze, ami miután elkopik, vásik, lecseréljük. Hát ennyi volt a mai bemutató. Jó kísérletezést, jó gyakorlást kívánok! Hajrá!